And who am I? That's some secret I'll never tell. You know you love me. XOXO. A pletykafészek. Ha valami bajod van, itt mindig megtalállak. Veszekedni jöttél? Mi ez? Egy levél. Akkor írtam, amikor internátusba mentél. De nem küldtem el. Drága Serena, a világom szétesik. És csak te vagy, aki megérthet. Apám elhagyta anyámat egy 31 éves modellért. Egy férfi modellért. Sikoltozni tudnék, mert nincs kivel megbeszélnem. Te elmentél. Apám elment. Nate furán viselkedik. Hol vagy most? Miért nem hívsz fel? Miért mentél el búcsú nélkül? Azt hittem, te vagy a legjobb barátnőm. Annyira hiányzol. Szeretlek, Blair. Miért nem küldted el? Hisz... Mi lett volna? Tudtad, Serena. És még csak fel se hívtál. Nem tudtam, hogy mit mondjak, és hogy legyek a barátod azok után. Annyira sajnálom. Erik elmondta, mi történt. A családod is nehéz időszakon mehetett át. Elcsíptünk a Central Parkban 2 lobogó fehér zászlót. Lehet, hogy összejön az Upper East Side békeegyezmény. Mi lesz? Békekötés vagy harc tovább? Tudjuk, hogy egy országnak nem lehet 2 királynője. Mi lesz most? Idővel kiderül. Csók, puszi, pletykacica.